televízió magyar adása szeretne kissé az utókor számára is dolgozni. Szeretnénk egy filmarchívumot összeállítani a románi magyar művészet nagyjairól. Nem tudom, mit szól majd 100 év múlva a tévénéző, a filmnéző mai adásunkhoz. Nem tudom, mennyit sikerül felmutatnunk abból az értékből, amelyet Furman Károly neve és életműve képvisel. Mondhatnám azt is, Erdély utolsó és legnagyobb ötvös művészéről lesz ma itt szó. Kedves mester, mert ha van valaki, akit mesternek szólíthatunk, akkor az ötvös művész mindenképpen mester. Kedves mester, engedje meg, hogy egy nagyon egyszerű villámkérdést tegyek fel először. Hány éve, hány évtizede dolgozik? Közel 4 évtized. Második villámkérdés. Mennyiben tekinti, mennyiben érzi művészetét sajátosan romániai magyar művészetnek? Ez egy olyan komplex kérdés, amire hirtelen nem lehet válaszolni. Minden esetre tanulmányoztam az erdélyi különböző népművészeti motivumokat, és ebből alakítottam ki egy rám jellegzetes művészi elemekkel díszített ötös művészetet. Sok szó volt arról, hogy Furman művészetében jellegzetes népi motivumok jelentkeznek, így például bizonyos állatmotívumok. Melyek a kedvenc állatai? Kedvenc állataim? Hát mindesetre a madár, szarvas, gríf, őz és bivaj. Mint díszítő elem nagyon szeretem. Egy ősi nyugalom van, és a legősibb állatok egyike, és jellegzetes a mi vidékünkre. Láttam a följegyzéseiben ilyen számomra rejtélyes, sejtelmes, különös műfaj megjelöléseket. Cápás pohár, gyapjas pohár, verejtékes pohár. Mit jelentenek ezek a megjelölések? A felületnek egy díszítését jelentették. A cápás az kis körökből áll, és érdessé teszi a felületet. Jellegzetessége az, hogy a pohárnak a felső felén egy centis, másfél centis rész sima, ez legtöbbször aranyozott, tűzaranyozással aranyozott. A többi felület pedig mondjuk egy kis érem vagy kör megszakításával egységesen díszítette vele a verettel. A gyapjas egy hullámvonal, ami a gyapjúnak a hullámzását utánozza. A verejtékes pohár egy cseppnek, egy megnyúlott cseppnek a formáját adja, amivel valamikor inkább egyházi tárgyakat díszítettek. Vonzottak-e valaha egyéb művészetek is, a képzőművészet egyéb ágai? Grafika, festészet, szobrászat? Általában a kis plasztikával még foglalkoztam, és úgy éreztem, és úgy érzem, hogy ha újra kezdeném, vagy ötvös lennék, vagy kerámikus. Kerámikus azért, mert az volt az érzésem, és ma is még az, hogy talán hamarabb tudja keresztül vinni a gondolatait, megvalósítva látni. Mert sokszor egy tárgyon dolgozni hetekig, esetleg némelykor egy nagyobb méretű dolgon, mondjuk hónapokig is, fárasztó, vagy úgy érzi az ember, hogy szeretné egyéb fantáziáját is kielégítve látni, gondolatát megvalósítva látni. És úgy érzi, hogy elrohan az idő, és nem lesz ideje megvalósítani. Ezért talán a kerámia vona az új, amit választanék, ha újat kéne választani. De maradok az ötvösség mellett. És kerámiával sose foglalkozott? Egyáltalán nem? Csináltam egy pár vázát magamnak, és kis plasztikával foglalkoztam annyiba, hogy fejeket mintáztam azért, hogy a domborításhoz könnyebben megtaláljam a domborítás lehetőségeit. Tűnik a domborításnál van egy nehézség, ami általában más helyt nincsen mintázásnál. Pozitívan és negatívan kell dolgozni. Hol a felső felét, hol a hátsó felét látom a tárgynak. Tehát ugye kétféleképpen tapintani is kell. Igen, különben egy ötvös az, mikor a kézbe vesz egy tárgyat, ugye megfogja, sokat mond neki az, mikor hogy fogja, mit érez, ugye a kezivel is lát. Vannak kedvenc anyagai? Kedvenc anyagom? Hát általában a színes fémek. Ugye? Az ezüstöt és a vöröslezet szeretem legjobban.
Tudunk arról is, hogy módszeresen foglalkozott az erdélyi ötvös művészet múltjával. Mivel a Kolozsvár ötvös C története nincs feldolgozva, szerettem volna valahogy egy pár nevet legalább összeszedni. Bizonyos adatok szerint körülbelül 1000-re tehető az ötvös mestereknek a számú Kolozsvárt az 1370-es évektől, mikor a Kolozsvár ötvös cég megalakult, és körülbelül 1850-es évig, amíg megszűntek a céhek. Ebből a kőszegű féle nyilvántartás, amelyik mesterjegyeket tudományosan feldolgozott, 37-ről említ. Tehát hozzáfogtam, de rá is jöttem egy pár hét múlva, hogy ez egy teljes ember, nem is egy, mert egy másfél ember kéne, hogy csak ezt feldolgozza. Eljutottam körülbelül 400-450 névnek a összegyűjtéséig, amiben egy kartoték rendszert csináltam, szerettem volna a születési évüket, halálozási dátumokat beleírni, és azon kívül valami adatot. Kolozsvárt volt olyan, hogy 30-on felül volt az ötvös mestereknek a száma. Ezeket azt jelentette, hogy ezeknek inaseik, segédjeik is voltak. Ez az az idő, amikor a 17. században, amikor a Kincses Kolozsvár nevet kapta. Itt van például Balassi Gergely. 1573-ban tisztelettenül beszél a C-mesterrel, két lat ezüstre büntették. Itt van Balassi Gregorius. 1582-ben először vétkezett próbaszedésnél, 1583-ban másodszor. Balassi Bálint. Annyit tudunk róla Furman Károly kartoték jegyzékéből, hogy 1598. hónap 1-én vették fel a C-be, 1602-ben először vétkezett próbaszedésnél, meghalt 1630-ban, és van itt még egy följegyzés, bizonyára föltűnt a kutató Furmannak ez a mondat valahol, egy levéltári iratból. Ember, ember, vala az jámbor. Ez nyilván a nekrológiában szerepelt így, vagy valamilyen hasonló feljegyzésben. Mi a próbaszedés, és mit jelent a vétkezés a próbaszedésnél? Mikor egy tárgy elkészül, mesterjegyet tesznek velé, és a C maga ellenjegyzi. Ez annyi, mint ma is megcsinálják a tárgyaknak a fémjelzését. Próbát tesznek a fémből, és amennyiben a kötelező előírt finomságnál gyengébb, akkor büntetik. Büntetés vagy pénzbe, vagy pedig ezüstbe kellett lefizesse. És a C-könyvbe beírták, hogy először, másodszor, vagy harmadszor. Nem volt tanácsos háromszor is bekerülni, mert esetleg a C-ből való kizárást vonhatta maga után. Furman tárgyak, tálak és kupák és serlegek és ékszerek ma már szinte mindenütt vannak a világon. Tudok arról, hogy Moszkvától Washingtonig és Párizstól Ausztráliáig
szerte mindenütt vannak munkái. Egy művészi munka feltétlen az egyénnek a munkája, tehát az egyéniségkel látszódjon, itt kezdődik a művészet, azon kívül annak a népnek vagy nemzetnek díszítő eleme, motivuma, lelke, szíve benne kell legyen, ahol az készült. Mit értek ez alatt? Az, hogyha egy tájra ránézek, nagyjából kell tudjam, hogy hol készült. Nem mindegy nekem az, hogy azt a tárgyat Angliával vagy Spanyolországban csinálták. Éreztem is rajta. Ne csak azt mondják, hogy Spanyolországból hozták, de elkészülhetett Jugoszláviában, vagy akár itt a szomszédban, egy másik városban mondjuk.